Karácsonyi István atya emlékét 2008 óta ez az emléktábla őrzi Aradon, a belvárosi Minorita templomban. Unokaöccsét, Lászlót még ő keresztelte meg, később nyoma veszett a rendkívül népszerű, művelt, több nyelvet beszélő papnak. Aztán kiderült, szoboszlai bűntársaként a rendszer elleni szervezkedéssel vádolták, ezért letartóztatták és elhurcolták. László azt meséli, kiválóan énekelt, orgonált és megvetette a politikát. A család szerint rossz időben volt, rossz helyen. Mindenki úgy tanúskodott, hogy neki semmi köze a politikai ügyhöz, de lévén, hogy koncepciós per nem szabadulhatott. Úgyhogy éppen úgy elítélték, mint a többieket. Életfogytiglanit kapott, súlyos szívbaja miatt a baragáni kényszermunkatáborban érte a vég, máig ismeretlen helyen nyugszik. Nagymamám és a testvére elmentek, és 66-ban azt hiszem, hogy ha jól emlékszem, de nem sikerült nyomára bukadniuk. Lukács Istvánnak, a szoboszlai per pécskai áldozatának szülőházán emléktábla jelzi, itt látta meg a napvilágot. Bacsila Sándor iskolaigazgató szülei jó kapcsolatban voltak a könyvelőként dolgozó Lukáccsal. Gyerekkorában ő is gyakran megfordult ebben a házban. Az idős Lukácsot úgy ismertem, mint egy kulturált, nagyon jól öltözött, remek úriembernek. Első osztályú könyvelő volt, precíz, verseket írt, és szinte művészi szinten festett. Úgy emlékszem, hogy versei is megjelentek, és olvastuk is dugva. A tanár úr jól emlékszik az 1957 tavaszán történtekre. Ott jelent meg egy úgynevezett ilyen csukott terepjáró, akkori terepjáró, két civilen öltözött úriemberrel, azok ilyen ávós, meg nem tudom milyen tisztek lehettek. Ő azt kérte, hogy csak jöjjön haza, 150 méterre lakott, hogy vegye az öltönykabátját, azt sem nem engedték, úgy vitték el, és azóta sem nem látta a családja. Szoboszlai Aladár katolikus pap annak idején itt, ebben a templomban szolgált, meséli Jámbor Ilona, aki könyvet írt a példátlan tragédiáról. 1956-57-ben a magyarországi események miatt több száz embert tartóztattak le Erdélyben, ők a kommunista megtorlás áldozatai. Több száz embert tartóztattak le, közülük 57-et elítéltek, az 57-ből 10-et kivégeztek, köztük Szoboszlai Aladár papot, aztán vannak temesváriak, csíkszeredaiak, bukarestiek is ebben a perben, tehát az egész Románia területére mondhatnám, hogy kiterjedt. A többi 47 vádlott összesen több mint 1300 év börtönt kapott. Hosszas húzavona után végül 2010-ben rehabilitálták őket, most folyik az érintettek hozzátartozóinak a kárpótlása. A szoboszlai per áldozatainak a budapesti 301-es parcellában már van emlékhelye. Az Arad megyei Pécskán novemberben avatják fel az első emlékművet. Ez az emlékmű, amelyet mind az 57 áldozat emlékére szeretnénk felállítani, és szerintünk itt nagyon jó helyen van, mivel hogy nagyon sokan itt voltak a perből, pécskaiak voltak, Szoboszlai Aradár, Gál András, Jurik Berta, Huszár József bárok. A szobrot Dinnyés László budapesti szobrászművész álmodta meg, egy a kommunizmust jelképező ötágú csillagot, amelynek egyik letört szárából fekete rózsa nő ki, a mártírok jelképe. A műemlék Magyarország Külügyminisztériuma és más adományozók segítségével valósult meg. Vigyázz, hogy